Sziasztok! Sziasztok! Előző adásunk folytatásaként itt vannak a homipercek. Világításról volt szó, volt benne filamentizzó, okosítsuk Gerikém. Bizony, be fogjuk okosítani ezt az izzót. A Homi központ alá. Élőben. Élőben. Na nézzük, mi is van ebben, ezt már kibontottuk, ezt félretesszük. Imádsz bontogatni. Bizony. Van nekünk itt egy jó kis Edison stílusú izzónk. Légy szíves, kedves barátom, amikor majd szólok, tekerd be a helyére. Azt a mindenit. Legutóbbiakban ugye felszetapoltunk már mást is ebben a központban. Most egy ilyen melegfényű izzót fogunk hozzáadni a rendszerhez, amihez nincs másra megint szükségünk, mint az Inner applikáció. És itt kiválasztjuk, melyik is lesz a mi izzónk? Vintage Filament Edison Bulb. Rányomunk erre, Connect, Mit kér tőlünk a és rendszer? annyit fog kérni, hogy tekerjük be a helyére minden bizonnyal. Így van. Jelentőségteljes pillanat. Betekered. Az inner izzók úgy vannak kitalálva, hogy ennyi volt. Hogy amikor factory default állapotban vannak, az első bekapcsoláskor, pontosabban minden bekapcsoláskor párosító módba lépnek. Így ennyi alatt hozzá is adtuk a központunkhoz ezt az izzót. Innentől fogva tudjuk állítani a fényerejét, mint legutóbb is. Egyébként ez az, amiről beszéltünk, hogy tök jó hangulatfényeket lehet belőle csinálni, hogyha ilyen csíkos módon letekertük, leszabályoztuk a fényerejét, és... De azért tud. De az érezhető, hogy azért a 2200 Kelvin ez mi? Van egy ötletem. Na, Jaj, amikor így kezded. akkor mindig baj jön. Na, tegyünk fel egy másik izzót, ami állítható hőmérsékletű. Legyen az is egy inner. Jó. Oké, akkor itt van nekünk egy állítható hőmérsékletű. Na. Őt is ugyanúgy fogjuk hozzáadni. Indítunk egy inclusion módot a Homin. Ehhez ugye az inner appot fogjuk megint használni. Előveszünk egy úgynevezett olyan csempét, hogy tunable bulb. Ugye? Ez lesz nekünk, ami nekünk tetszeni fog. Így van. Connect. Pont ugyanezt fogja mondani, hogy csak tekerjük be a helyére. Kéri megint. Hoppá. Na, nem akart az igazságot. Ismerjétek a viccet, hány rendőr kell egy villanykörte betekeréséhez? Közben megtörtént a... Elnézést kérek a nézők nevében. Közben megtörtént ugye Így a kaptuk. hozzáadás. És amit azonnal feltűnik ezen a felületen, hogy már tudjuk állítani a színhőmérsékletet. Tehát le tudunk menni 2700-ra. Ennél még melegebb fényt adott nekünk ugye a Edison típusú. Viszont itt beállíthatunk egy jóval hidegebb fényt is, és így tulajdonképpen nappali világosságot tudunk teremteni az adott helyiségben, ahol ezt szeretnénk használni. Oké, tehát készítünk egy flow-t. Nyitásérzékelés alapon fogjuk megcsinálni. Amikor a when szekció, ugye, amikor a mi entry sensor pro-nk, ami a stúdiónak az ajtaján van elhelyezve, contact alarm turned on, tehát kinyitottuk az ajtót, és betehetünk még egy feltételt is. Mondjuk elmúlt este 10. Mondjuk elmúlt este 10, akkor legyen the time is later than, este 10 az 22 óra, akkor kapcsolja föl ezt az izzót, mivel hogy fényhőmérsékletet is tudunk állítani, kiválaszthatunk egy olyat, hogy dim to 42%, és utána még hozzáadhatjuk azt is, hogy set a temperature, és legyen egy közepes hőmérsékletünk, teszem azt. Ezt 1 másodperccel eltoljuk. És itt azonnal tesztelhetnénk is a flow-nkat. Viszont nem fog lefutni, mert nincs este 10 után jelen pillanatban. Felkiáltója jelező, mi a problémánk. Nagyon egyszerűen megfordítjuk a feltételt,
nem később, mint 10 óra, és abban a pillanatban mind a két dolgot megteszi nekünk ez az automatizmus, amit kértünk tőle, mert a feltételek teljesülnek. Röviden ennyi. Mára ez volt a Homipercek. Köszönjük, hogy figyeltetek. Ne felejtkezzetek el feliratkozni. És hallgassátok a podcast adásainkat. A következő részben pedig várhatóan a lámpatestekkel fogunk foglalkozni, amik már integrált világítással rendelkeznek, de ugyanúgy okos otthon alá bevonhatóak. Jövő héten találkozunk. Sziasztok! Sziasztok!